teljes, amit Jézus a Pajban megmondja. Ezt a szentmisét felajánló házasokért, az házasokért, és mindazokért, akik készülnek már szívükben erre a szentségre. Kedves testvérek, a szentmisét elején nekünk, mint amit megérdemlünk és kívánhatunk. Árasz ránk irgalmadat, bocsásd meg mindazt, amivel lelkiismeretünk vádol, és amit szinte már kérni sem merünk, add meg túláradó atyai jóságokból,
mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökön örökké. Olvasmány Mózes első könyvéből. Az első ember teremtése után így szólt az Úristen. Nem jó az embernek egyedül lennie. Alkotok neki segítőtársat, aki hozzáillő. Az Úristen megteremtette a földből a mező minden állatát és az ég minden madarát. Oda vezette őket az emberhez, hogy lássa, milyen nevet ad nekik. Az lett a nevük, amit az ember adott nekik. Az ember tehát nevet adott minden állatnak, az ég minden madarának és a mező minden vadjának. De a maga számára nem talált segítőtársat, aki hasonló lett volna hozzá. Ezért az Úr álmot bocsátott az emberre, és amikor elaludt, kivette az egyik oldalbordáját, e helyét pedig hússal töltötte ki. Ezután az Úristen az oldalbordából, amelyet az emberből kivett, megalkotta az asszonyt, és az emberhez vezette. Az ember így szólt: ez most már csont az én csontomból, és hús az én húsomból. Asszony a neve, mivel a férfiből vétetett. Ezért a férfi elhagyja apját és anyját, a feleségéhez ragaszkodik, és a kettő egy test lesz. Ez az Isten igéje. Testvéreim, annyit azért már láttunk, hogy Jézus, aki kevéssel lett kisebb az angyaloknál, a halál elszenvedéséért a dicsőség és nagyság koronáját nyerte el, hiszen az Isten érgalmából mindnyájunkért megízlelte a halált. Illet ugyanis Istenhez,
hogy azt, akiért és aki által minden lett, mivel számtalan fiát elvezette az üdvösségre, az üdvösség szerzőjeként a szenvedésben tökéletesítse. Mert ugyanattól az egytől valók mind, a megszentelő és azok, akiket megszentelt. Ezért nem szégyelli testvérek megnevezni őket. Ez az Isten igéje. Szabad-e a férjnek elbocsátania a feleségét? Próbára akarták ugyanis tenni. Ő azonban kérdéssel válaszol. Mit parancsolt nektek Mózes? Azt felelték, Mózes megengedte, hogy vállólevelet írjunk és elváljunk. Jézus folytatta, a ti szívetek keménysége miatt írta nektek ezt a parancsot. Isten azonban a teremtés kezdetén férfit és nőt alkotott. Az ember ezért elhagyja apját, anyját, a feleségéhez csatlakozik, és ketten egy test lesznek. Ettől kezdve többé már nem két test, hanem csak egy. Amit tehát Isten egybekötött, azt ember ne válassza szét. Otthon tanítványai ismét megkérdezték őt ezzel kapcsolatban. Ezt válaszolta. Aki elbocsátja feleségét és mást vesz el, házasságtörést követel ellene. Ha pedig a feleség hagyja el férjét és máshoz megy, házasságot tör. Kisgyermekeket vittek hozzá, hogy tegye rájuk a kezét. A tanítványok azonban elutasították őket. Amikor Jézus meglátta ezt, megharagudott, és ezt mondta nekik. Engedjétek hozzám jönni a gyermekeket, és ne tiltsátok el tőlem, mert ilyeneké az Isten országa. Bizony mondom nektek, aki nem úgy fogadja az Isten országát, mint egy gyermek, nem megy be oda. Azután ölébe vette a gyermekeket, és kezét rájuk téve megáldotta őket. Ezek az evangélium igéi. Áldott téged, Krisztus. Szeretett testvérek, a mai evangélium, mint minden egyes evangéliumi szakasz az évben, főleg az évközi időben felkészít bennünket egy nagyobb ünnepre, ezért is zöldben van a pap, hisz a reményt sugározza az évközi idő a feltöltődésnek, a tudásnak az ideje. És a mai evangélium is tanít bennünket, hogy hogyan is éljük meg a házasságot, hogyan is legyünk egymásnak jó párjai, és hogyan engedjük be az Istent az életünkbe. Egy történetet szeretnék megosztani önökkel, amelyet 12 éve hallottam először, és nagyon megtetszett, és érzem, hogy ez ide vág, és talán könnyebben megérthető az a krisztusi parancs, amit a tanítványoknak mond a Mester. Az apró halacskák, rákok, kagylók és a számtalan más kisebb-nagyobb tengeri élőlények tömege őszinte csodálkozással vett körül egy furcsa képződményt a tengerben. Látszólag összecsavarodott, tengeri hínár, hosszú-hosszú sora volt ez, amelyben megkapaszkodott számtalan kis csiga,
kagyló, rák és egyéb állatka. A hosszú kötélszerű képződményt alkotta ki, amelynek egyik vége a homokos tengerfenékbe merült, a másik vége pedig egy óriási, óceánjáró hajóhoz csatlakozott. Látszólag ez a hínárból, tengeri uporkákból, csonthéjas kis élőlényekből álló láncolat rögzítette a hatalmas hajót. Ez váltotta ki a tenger lakóinak nagy csodálatát. Hogyan lehetnek erre képesek a gyenge, könnyen elszakadó hínárok, az aprócska csigák, rákok, osztrigák? Honnan van ekkora erejük, hogy megtartsanak egy ilyen óriási emberi életet? A hosszú láncolatba beépült testvérkék persze dagadtak a büszkeségtől. Igen, ilyen erősek, ilyen kitartóak vagyunk mi. A hajó már évek óta ki sem mozdult a nyílt óceánra, mert nagy javításokat kellett elvégezni rajta. Amikor azonban a munkások elkészültek a felújítással, egyszer csak megmozdult a hajót rögzítő hosszú kötelék. Valami hatalmas erő elkezdte felfelé rángatni. Amint egyre gyorsabban mozgott, gyorsuló ütemben szakadoztak be róla a csigák, kagylók, rákocskák, foszladozott a hínár, és előtűnt a tengeri élőlények leváló rétege alól egy vastag, erős szemekből álló vaslánc. Valójában ez rögzítette a hajót a tengerfenékhez, nem a gyengécske tengeri állatkák, bármi sokan is kapaszkodtak meg a vaslánc hézagaiban. Amit Isten egybekötött, ember szétne válassza. Első hallásra talán valamiféle fenyegetésnek tűnhet ez a felszólítás, meg ne próbáld, úgyis én vagyok a nagyobb, vagy valami hasonló. Valójában nem erről van szó. A házassági kötelék Istenre való vonatkozása, isteni eredete nem hatalmaskodás, erőszakkal történő beleszólás az ember legszemélyesebb ügyébe kapcsolatában, hanem egy nagyobb, biztosabb erő garanciája arra az ígéretre, elköteleződésre, ami a legfontosabb az ember életében. Nem csak az ember véges képességeire, változékony hangulatára épül a házastársi kapcsolat, hanem Isten megszentelő, megerősítő kegyelmére, amely kiegészíti, teljesebbé teszi az emberi szeretetet. Ez az isteni egybekötés, áldás és kegyelem képezi azt a bizonyos vasláncot a házastársak között, ami valóban hűségessé, kitartóvá, ellenállóvá teszi egymás iránti elköteleződésüket. Természetesen sok más apróbb-nagyobb érték, közös élmény is segítheti ennek a köteléknek a kialakulását, a fennmaradását, de nem ezek alkotják a lényeget, nem ezek a vasláncok. Igen, a házastársak életébe is lehetnek olyan hínárok, vagy éppen olyan dolgok, amelyek ennek a vasláncnak a hízagaiba kapaszkodnak, amelyek nem tartósak a házasságban, vagy csak időlegesek. Nem kell rögtön rosszra gondolni. Ilyen például a gyermek, amely előbb-utóbb kiszáll a fészekből, a családi fészekből, és elindul élete útján. Csak egy bizonyos időt tölt ebben a kapcsolatban, szemlélve az édesapa és édesanyának a szeretetét, az Isten kapcsolatát, a családban betöltött helyét. Ilyen lehet, vagy több ilyen dolog is lehet, amely erősítheti, de olyan is lehet, ami tényleg rátapad és elfedi a lényeget. Amikor a hétköznapok szürkeségében elindul egy házaspár, egy ifjú házaspár, előbb-utóbb akadnak az életükben majd ilyen hínárok, ilyen kis tengeri állatkák, amelyek elfedik a lényeget, amelyek nem a lényegre összpontosítanak. Soha ne feledjék el,
ne felejtjétek el, hogy a lényeg a vaslánc, a krisztusi szeretet, amely összeköt benneteket. Amit Isten egybekötött, ember szépne válassza. Amit az Isten szeretete épít, amit az Isten szeretete ad nekünk, az örök és tartós. És az ember mindig vágyik erre a tartóságra, vágyik arra, hogy teljes értékű legyen. Vágyik arra az örömre, amely maradandó az életébe, amely nem múlik el. És kedves testvérek, sokszor van az, hogy ezt még a házasságban se tudják megélni a felek. És ez természetes, mert van olyan szeretet, amelyet csak az Isten tud betölteni. De ezért emeli Jézus szentségi rangra a házasságot, mert ő be akar lépni az életünkbe, és teljességet akar nekünk adni. Tegnap hallottuk az evangéliumban, hogy szűk a kapu, ami be lehet menni. Kedves házastársak, nektek adott egy könnyebbséget az Isten ennél a szűk kapunál. Ha egymás keresztjeit viszitek, akkor könnyebben be tudtok menni a mennyek országába, ezen a szűk kapun. De ha még ez sem lenne elég, akkor gondoljatok arra, amit a mai evangéliumban is hallottunk Jézus szájából, amelyet a gyermekekkel kapcsolatban mondott. Ha nem lesznek olyanok, mint a gyermekek, nem mentek be a mennyek országába. Ha nem hasonlítotok rájuk, akkor nem lesz mennyországotok. És nektek megadja az Isten a házasságba, hogy gyermeketek legyen, és gyermeketekre ránézve eljussatok az örök boldogságra, a mennyek országába. Ajándékul kaptátok ezt. Ajándékul, amelyet tovább kell adni. Azt a szeretetet, azt az ismeretet, azt az Isten utáni vágyat, amelyet belétek is oltott a jó Isten. A házasság nem csak egy intézmény, hanem az üdvtörténet, a földi élet és az örökké valóság egybefonódása, megtapasztalása. Nézzetek majd így is a házasságotokra, amely isteni, amely szentségi rangú. Egy elbűvölő titok, hogy Isten, aki képes minden vágyat betölteni, átadja az embernek ezt az intézményt, ezt a szentséget, hogy örök élete legyen, hogy szeretetben legyen. És tudom, hogy a házasság nem egyszerű, hiszen mindannyian családból jövünk, azért látjuk ennek a kapcsolatnak is a szürke részét, vagy az árnyoldalát, amikor nem minden úgy sikerül, ahogy elképzeljük. Nem úgy sikerülnek a dolgok, ahogy a nagykönyvben meg van írva, és ilyenkor felteszi az ember magának a kérdés, hogy Istenem, csak az én házasságom ilyen? Csak én nem tudom megélni. Csak én vagyok az, akinek nem jött össze, aki szenved benne. És kedves testvérek, kérjétek az aratás urát, kérjétek az Istent, hogy ebbe a házasságba lépjen be, adjatok neki teret. És ha lesz tere az Istennek, ő ott áldást ad, szentségi áldást ad. Merjétek behívni családi életetekbe a mindenség urát. És ekkor a családotok a szentek közösségének misztériumához fog csatlakozni. Mert a házasság a szentek közösségének a misztériuma. Megtanít bennünket már itt a Földön, hogy milyen lesz az örökké valóság, milyen a tartós szeretet. A mai ember nem szereti a tartóságot, és az eldobható dolgok és emberek kultúráját éli.
mi ne tegyük ezt, keresztények. Minket nem erre hívott meg az Isten, hanem a kitartásra és a szeretetre. A szeretetre, amely igen, tettekre késztet, kimozdít a komfortzónánkból, és elindít az Isten felé. 20-30 évesen lehet, hogy azt mondja egy fiatal, hogy milyen jó szinglinek lenni, mert oda megyek, ahova akarok, igazából munkahelyem is ott van, ahol akarom, tudok váltani, nem köt le semmi a világba, nincs olyan vasláncom, amely a földhöz kötne, amely akadályozna, hogy kibontsam a karrierem, kibontsam az életem. Kedves testvérek, kérdezzük meg ezt egy 50-60 évestől. Tud-e boldog szingli lenni? Tud-e olyan ember lenni, aki egyedül van? Vagy hiányzik neki már az, hogy legyen mellette valaki, mert az élet elhalad, és szükségünk van a társra. Szükségünk van arra, aki segíti az életünket, akivel közösen tudok haladni az életünkján, a szűk kapu felé. Széchenyi István írja a naplójába, akkor mennyasszonyt választott, a következőket. Ha én nem lennék jobb általa, és ő se lenne jobb én általam, akkor válasz szét minket, Uram, és add, hogy az örök életbe újra találkozhasson. A házasságnak az egyik lényege, hogy jobbá tesszük a másikat. A házasságban nem az én dominál, hanem a mi. És ezt akkor tudjuk megélni, ha meglátjuk a másikba a szeretett személy arcát, azt a krisztusi tekintetet, amely ránk néz, ránk ragyog minden reggel. Még fáradtan is, még a reggeli kávé előtt is. Lássam meg a szeretetet a másik arcában. A boldog házasságnak nem tudom, hogy mi a titka, de biztos, hogy elősegíti a boldog házasságot, hogy az Isten van a középpontban. Harmadik Károly spanyol király felesége halálos ágyánál ezt mondta. Ez az első szomorúság, amit 22 év házasság alatt okozott nekem. Kívánom mindannyiójuknak, hogy harmadik Károllyal együtt el tudják mondani majd ezt az élet befejezésénél, hogy ez volt az első szomorúság, amit okoztál nekem. Mert együtt voltunk, kitartottunk, és az Istent kerestük. Felneveltük a gyerekeket, és örömmel néztünk rá a világra. Még ha annyi minden nehézség is volt, még ha nem is volt egyszerű az élet, az Isten szeretete, az Isten áldása mindig ott volt, még a gondokon is. Kívánom mindenkinek, hogy ezt tapasztalja meg, és legyen áldott a házassága, és legyen áldott az egész élete. Amen. Most valljuk meg hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenható atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szent Lélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, alászállt a poklokra, harmadnapon föltámadt a halottak között, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben, hiszem a katolikus Anya Szent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Imádkozzunk testvéreim a mennyei Atyához,
hogy családjaink életét szentelje meg a szeretet, és szilárdítsa meg a hűség. Add, Urunk, hogy a házastársak kölcsönös és áldozatos szeretettel boldogítsák egymást. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy a házastársak mind halálig hűségben éljenek, és a családok együtt maradjanak. Kérünk téged, add, Urunk, hogy a szülők imádságos lelkülete és munkaszeretete igaz keresztény otthon teremtsen a családnak. Add, hogy a szülők gyermekeiket mindig a jóra neveljék, és soha meg ne botránkoztassák. Add, Urunk, hogy a gyermekek egész életükben szeretettel viszonozzák szüleik jóságát. Istenünk, ki az emberi nemet a házasság alapításával kívántad fenntartani, szenteld meg a keresztény családokat, hogy életük példaképül szolgáljon a világnak, Krisztus, a mi Urunk által. Imádkozzatok testvéreim, hogy az én áldozatom és a tiétek kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész mennyezet. Kérünk, Urunk Istenünk, fogadd el rendelésed szerint bemutatott áldozatunkat, és a szent misztériumokkal, amelyeket köteles szolgálatunkkal megünneplünk, tedd teljessé megváltásunkat, és szentelj meg minket, Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Az ő csodálatos műve volt, hogy a húsvét szent titka által, a bűnből és a halál igájából arra a dicsőségre hívott meg minket, mely által választott nép, királyi papság, szent nemzet, s a te megváltott néped lettünk. Így mindenütt hirdetjük hatalmas művedet, hogy a sötétségből csodálatos világosságodra hívtál meg minket. Ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Thank you.
szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra mi Úrunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szól. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemben. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, és hittel valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kenyerét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsen egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesül. Visel szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben, Ferenc pápánkkal, László püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket, szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne. Tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélek egységben minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Üdvözítöm parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozom. Mi Atyán, aki a mennyekben vagy, szenteltessék a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a föl. Minden napi kenyerünket add meg nekünk, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, add kegyes emlékét napjainkban, hogy irgalmatból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítünk meg Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait, békesség nektek. Ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Engesztelődjetek ki szívből egymással. Tegyen békesség köztünk minden. Thank you.
Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akik meghívást kaptak a bárányok májára. Uram, nem vagyok méltó, hogy hagyj én, hanem csak egy szóval, és
Add meg, kérünk, mindenható Istenünk, hogy tápláljon és lelkesítsen ez a magunkhoz vett szentség, és alakítson minket szent fiat képmására, Krisztus, a mi Urunk által. Foglaljuk egy percre helyet, hirdetéseink következnek. Hirdetjük a kedves testvéreknek, hogy október 12-én kerül megrendezésre Budapesten a Verbita világmissziós nap. Plébániánk is hivatalos erre a rendezvény, de még talán pár hely van, és lehet jelentkezni még a sekrestébe. Indulás reggel 6 órakor. Hirdetem, hogy ezen a napon lesz egyházmegyénkben a minisztráns találkozó Mohácson. Várjuk a fiú minisztránsokat erre a rendezvényre. Október 12-e az nagyon központi nap az egyházunk életébe. Ezen az estén, október 12-én szombat este lesz Nagy Lajos gimnáziumban az ifjúsági bál, születi bál, szeretettel hívjuk az egyetemistákat, az ifjúságot 16 éves kortól egészen 35 éves korig. Bátran gyertek, jöjjetek és töltsük együtt ezt az estét. Kedves testvérek, Jézus megerősíti a házasságba vetett bizalmát, átadja az atyának az üzenetét, és mondhatni egy olyan erőt ad a házastársaknak, amelyet csak ők tudnak megélni. Istennek egy olyan szeretetét kapják, amely hatalmas erő, és a mai világ ezt az erőt meg akarja törni. És ha ez megtörik, megtörik a családoknak az ereje, akkor nem marad semmi. Akkor az ember legyőzhető, leigázható. Az Isten boldogságra és szabadságra teremtett minket. Házasságba is éljük meg ezt. Most fogadjuk az áldást. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Szent mise véget ér, menjetek békével. Isten veletek!